Gondoltál már arra, hogy minden, ami körülötted van, a háztól kezdve, amelyben élsz, egészen a kihívásokig, amelyekkel szembe kell nézned, a benned lévő dolgokat tükrözi? Ma elárulom, hogyan tanította Neville Goddard, a vonzás törvényének egyik legnagyobb mestere, hogy az univerzumba vetett bizalom és a relaxáció a kulcsa bármilyen vágy manifestálásának. És a legjobb rész, nem kell harcolnod a körülmények ellen. Kövess engem, és fedezd fel, hogyan alakíthatod át a valóságodat egyszerűen az elméd beállításával. Ha itt vagy, az azért van, mert már megtapasztaltad a frusztrációt, hogy próbálkozol és próbálkozol, de semmi sem változik. Talán még abban is kételkedsz, hogy a vonzás törvénye valóban működik-e, de mi lenne, ha azt mondanám, hogy nem az a probléma, hogy mit kérsz, hanem az, hogy hogyan kérsz? Neville Goddard kimutatta, hogy a valódi változás akkor kezdődik, amikor abba hagyjuk a harcot az élettel, és elkezdünk úgy viselkedni, mintha már meglenne, amit szeretnénk. És ma megtanítom neked, hogy pontosan hogyan csináld ezt. Több mint 50 évvel ezelőtt Neville Goddard meglepte a világot, amikor bebizonyította, hogy a képzelet nem csak egy hobbi, hanem minden teremtés folyása. Ő maga is megélte. New Yorkban leégve és eladósodva egy egyszerű technikát alkalmazott, hogy magához vonzza egy barbadoszi utazást, és heteken belül minden megvalósult. Hogyan valósult meg? Mert megértette, hogy az univerzum nem rajtunk kívül álló valami. Ez a mi saját kivetített tudatosságunk. És ezt fogjátok ma megtanulni. A hiba, amit szinte mindenki elkövet, hogy azt hiszi, hogy a külvilágot kell irányítania. Addódunk. Állandóan a bankszámla egyenleget ellenőrizzük, vagy csodáért imádkozunk. Neville azonban azt szokta mondani. Azt aratod, amit tegnap vetettél. Ha ma csak a hiányt, a félelmet vagy a korlátokat látod, akkor pontosan ezt erősíted. A jó hír. Egyszerűen változtasd meg a magot, amit az elmédben elvetsz. Képzeld el, hogy az elméd olyan, mint a termőföld. Ha elültetsz egy magot, és folyton ásol, hogy megnézd, kinőtte, soha nem lesz belőle fa. A titok az, hogy elülteted, hittel öntözöd, és hagyod, hogy az idő tegye a dolgát. Neville szokta mondani, nincs hogyan, csak mikor. Az egyetlen feladatod, hogy fenntartsd az érzést, hogy ez már valóság. Minden este, elalvás előtt elképzelte, ahogy az emberek gratulálnak neki a sikeréhez. Érezte a boldogulás izgalmát. És tudod, mi történt? Néhány hét alatt az élete drámai változáson ment keresztül. A lehetőségek a semmiből bukkantak elő, és ő lett korának egyik legkeresettebb előadója. Elgondolkodtató, nem igaz? Hogyan lehet a gondolatainknak ekkora hatalma a valóságunk felett? Mi lenne, ha azt mondanám, hogy pontosan ugyanolyan hatalommal rendelkezel, mint amilyet Neville felfedezett? Igen, önök, akik most engem néznek, ugyanezen elv segítségével képesek átalakítani a valóságukat. Az igazság az, hogy a legtöbben az életüket azzal töltik, hogy harcolva próbálnak mindent irányítani maguk körül, holott az igazi titok valami sokkal egyszerűbb dologban rejlik. Annak felismerésében, hogy a tudatunk, a gondolataink és az érzéseink az, ami a valóságunkat alakítsa. Észrevetted már, hogy egyes emberek látszólag természetes módon vonzzák a jó dolgokat az életükbe? Mintha az univerzum összeesküdött volna a javukra? Ez nem szerencse vagy véletlen. Ez pontosan az, amit Neville tanított. Ők, tudatosan vagy sem, de ennek az egyetemes törvénynek megfelelően élnek. És ma pontosan megmutatom, hogyan is kell ezt tenni. Hogyan tudsz igazán ellazulni, és hagyni, hogy az univerzum, ami valójában te magad vagy kitágítva, a kedvedért dolgozzon. Nem arról van szó, hogy erőltetni kell a dolgokat, hanem arról, hogy felismerd, hogy már egy vagy mindennel, amit akarsz. Maradj velem, mert a következő néhány percben végigvezetlek Neville Goddard legátalakítóbb tanításain. Megmutatom, hogyan alkalmazhatod őket az életedben gyakorlatias és egyszerű módon. És a legjobb rész. Meg fogod érteni, hogy miért nem csak egy szép frázis az univerzumban való megnyugvás és bizalom, hanem a kulcs ahhoz, hogy manifestáld mindazt, amit akarsz. Ha készen állsz erre az átalakulásra, hadd egy igen, téj a hozzászólásokban. És ne felejtsd el aktiválni a csengőt,
hogy ne marad le a manifestációról és a vonzás törvényéről szóló következő videóinkról. Elkezdhetjük? Most pedig merüljünk bele valami igazán lenyűgözőbe. Észrevetted már, hogy két ember hogyan élhet ugyanabban a helyzetben, de teljesen különböző tapasztalatokat szerezhet? Pontosan erről fogunk most beszélni. Neville Goddard forradalmi dolgot tanított nekünk. A világ, amit kívülről látsz, egyszerűen annak a tükörképe, ami benned történik. Olyan, mintha az elméd egy óriási mozivetítő lenne, és az életed a film, amit a vászonra vetítenek. Képzeld el, hogy egy tükör előtt állsz. Amikor mosolyogsz, a tükörkép visszamosolyog. Amikor ráncolod a homlokod, a tükörkép ugyanezt teszi. Pontosan így működik a valóságunk, ez a mentális és érzelmi állapotunk tökéletes visszhangja. Hadd meséljek el egy valós történetet, amely a gyakorlatban is ráébreszt erre. Mária több mint 15 éve szenvedett krónikus szorongástól. Állandó abbodalomban élt, mindig a lehető legrosszabb forgatókönyveket képzelte el. És képzeld, mi történt? Pontosan ezt vonzotta be az életébe, még több helyzetet, ami miatt aggódnia kellett, még több okot, ami miatt szorongania kellett. Egy nap azonban felfedezte Neville tanításait. Ahelyett, hogy a félelmeire koncentrált volna, elkezdett minden nap 15 percet arra szánni, hogy vizualizálja a békét, amire annyira vágyott. Elképzelte a mindennapi helyzeteket, de nyugodtan és higgadtan reagálva. Tudja, mi történt? Néhány héten belül az emberek elkezdték észrevenni a különbséget. Mária, másképp nézel ki, mondták. 3 hónapon belül a szorongása gyakorlatilag eltűnt. Most azt szeretném, ha tennél velem valamit. Csukd be a szemed egy pillanatra. Képzelj el egy csésze kávét az asztalon. Lásd a részleteket, a csésze színét, a felszálló gőzt, a kávé illatát. Érezd, hogy mennyire valóságos, még akkor is, ha ez csak egy kép az elmédben. Nyisd ki a szemed. Észreveszed, milyen könnyű volt létrehozni ezt a mentális képet. Mi lenne, ha azt mondanám, hogy állandóan ezt csinálod, mentális képeket hozol létre, amelyek a valóságoddá válnak? A különbség az, hogy legtöbbször öntudatlanul tesszük. Gondoljon a mai napjára. Hányszor gondoltál arra, hogy kezd mindig rosszul megy, vagy kezd nehéz lesz? És amikor így tettél, mi történt? Valószínűleg valóra váltak az elvárásaid. Nem azért, mert az univerzum ellent van, hanem azért, mert az elméd arra volt programozva, hogy bizonyítékot találjon a hitid megerősítésére. Ezért ragaszkodott Neville annyira ahhoz, hogy gondosan válasszuk meg a gondolatainkat. Mert ezek nem csak gondolatok, magok, amelyeket elültetünk a valóságunk kertjében. És akár csak egy kertben, amit az elmédben művelsz, az fog virágozni az életedben. És tudod, mi a legcsodálatosabb része? Nem kell küzdened azért, hogy megváltoztasd a valóságodat. Sőt, minél többet harcolsz, annál nagyobb ellenállást teremtesz. A titok abban rejlik, hogy felismerd, hogy a tudatod, a gondolataid és érzéseid már most is a nap 24 órájában teremtik a valóságodat. A kérdés csak az, hogy tudatosan vagy alapból teremted-e azt? Ha ezt valóban megérted, akkor kezded felismerni, hogy nem kell irányítanod a külső világot. Csak a belső kertedre kell vigyáznod, a gondolataidra, az érzelmeidre, a hiedelmeidre. A többi természetesen történik, a belső állapotod tökéletes tükörképeként. És pontosan ezt fogjuk megtanulni a videónk következő részeiben. Megmutatom, hogyan művelheted azokat a lelki állapotokat, amelyek természetes módon vonzák azt, amit szeretnél. Mert amikor belül megváltozol, a külvilágnak nincs más választása, mint hogy szintén megváltozzon. Most pedig elviszlek egy olyan dimenzióba, amelyről kevesen tudnak, de amely minden megnyilvánulási erő valódi forrása. Ez az a hely, ahol a varázslat valóban megtörténik, és itt fogod felfedezni, hogyan változtathatod álmaidat valósággá. Neville Goddard forradalmi dolgot tanított nekünk. Létezik egy 4. dimenzió, egy spirituális sík, ahol minden vágyad már létezik. Olyan ez, mint egy hatalmas kozmikus raktár, ahol minden, amiről valaha is álmodtál, ott van tárolva, és csak arra vár, hogy hozzáférj. Tudjátok, amikor a tudósok a kvantumfizikáról beszélnek, és arról, hogy minden a lehetőség állapotában létezik,
mielőtt megvalósulna? Pontosan ez történik a kívánságaiddal is. Mielőtt megjelennének a fizikai világban, ebben a negyedik dimenzióban léteznek, készen arra, hogy manifestálódjanak. De hogyan férhetsz hozzá ehhez az erőhöz? Egyszerűbb, mint gondolnád. A kulcs abban rejlik, amit Neville ad kívánság teljesítés érzésének, nevezett. Nem arról van szó, hogy kívánunk valamit, hanem arról, hogy érezzük, hogy már megvan, amit szeretnénk. Hadd mondjam el, hogyan csinálta Neville. Mielőtt híres előadó lett, órákon át képzelte, ahogy az emberek megtapsolják őt. De ez nem csak vizualizáció volt. Érezte a taps izgalmát, hallotta a dicséretet, megtapasztalta az elégedettséget, hogy hatással van az életekre. És tudják, mi történt? Nem sokára már előadótermeket töltött meg. Csináljunk most együtt egy gyakorlatot? Csukjátok be a szemeteket egy pillanatra. Képzelje el, hogy épp most nézett rá a bankszámlájára, és olyan egyenleget látott, amely teljes pénzügyi biztonságot nyújt önnek. Nem számít a pontos összeg, koncentráljon az érzésre. Érezd a békét, hogy nincsenek pénzügyi gondjaid. Tapasztald meg a szabadságot, hogy megválaszthatod, hogyan használod a pénzed. Lélegezze be ezt a nyugalmat. Hagyd, hogy ez az érzés betöltse tested minden sejtét. Ez az igazi kulcsa a manifestációnak. Nem arról van szó, hogy üresen vizualizáljuk, hanem arról, hogy úgy érezzük, mintha az már valóság lenne. Ez arról szól, hogy a végből élj, ahogy Neville szokta mondani. Megosztom veletek Neville egyik leglenyűgözőbb történetét. Nagyon szeretett volna eljutni Barbadosra, a szülőföldjére, de nem engedhette meg magának az utazást. Ahelyett, hogy hogyan, miatt aggódott volna. Elkezdett minden este úgy aludni, hogy elképzeli, Barbadoson van. Érezte a nap melegét, hallotta a tenger hullámait, és átélte az otthonlét örömét. Ezt olyan meddőződéssel tette, hogy bár fizikailag New Yorkban volt, elméje Barbados valóságát élte át. És néhány hét múlva, teljesen váratlanul, nem csak a pénz jött össze, hanem a tökéletes lehetőség is, hogy megtehesse az utazást. Most gondolj valamire, amire igazán várt. Ez lehet bármi. Egy új állás, egy kapcsolat, egy ház. Milyen lenne, ha most megkapnád? Ne azon gondolkodj, hogyan fogod megszerezni. Ez a legnagyobb hiba, amit az emberek elkövetnek. Csak arra koncentrálj, hogyan éreznéd magad, ha már meg lenne a vágyad. Mert látod, amikor a végből élsz, vagyis amikor annak a mentális és érzelmi állapotát veszed fel, akinek már megvan, amit szeretne, akkor aktiválsz egy egyetemes törvényt. Olyan, mintha egy jelet küldenél az univerzumnak, ami azt mondja, ez már az enyém. És itt van a titok, amit kevesen ismernek. Nem arról van szó, hogy erőltetni kell a dolgokat, hogy megtörténjenek, hanem arról, hogy megnyugodj abban a bizonyosságban, hogy amit akarsz, az már a tiéd a negyedik dimenzióban. Az egyetlen feladatod, hogy fenntartsd ezt a mentális és érzelmi állapotot, és hagyd, hogy a fizikai valóság természetes módon alkalmazkodjon. Ez olyan, mintha elültetnél egy magot, nem kell minden nap ásni, hogy lássuk, növekszik-e elülteted, megöntözöd, és bízol a növekedés természetes folyamatában. Ugyanígy, amikor a megfelelő érzéssel elültetsz egy vágyat a képzeletedben, az egyetlen feladatod, hogy fenntartsd ezt a bizonyosság állapotát, és hagyd, hogy a megnyilvánulás természetes módon történjen. Most 3 erőteljes technikát fogok megtanítani neked, amelyet Neville Goddard arra használt, hogy manifestáljon mindent, amit akart. Ezek egyszerű gyakorlatok, de ha következetesen alkalmazod őket, teljesen átformálják a valóságodat. Az első technika az éjszakai vizualizáció. Ismered azokat a pillanatokat, mielőtt elalszol? Ekkor a legfogékonyabb az elméd, ekkor a legnyitottabb a valóságod programozására. Olyan, mintha közvetlen hozzáférésed lenne a tudatalattidhoz. Amit tenned kell, az egyszerű. Feküdj le az ágyadra, lélegezz mélyeket, és kezdj el elképzelni egy jelenetet, amely a kívánságod valóra válását jelenti. De ne csak vizualizáld, érezned kell minden részletét. Ha új házat szeretnél, érezd a nappalid illatát, érinedd meg a falakat, hallgasd a kerted hangjait. Használd az összes érzékszervedet. És ha már itt vagy, mondd magadnak, ez már az enyém.
Én már az vagyok. Ez már az enyém. Nem úgy, mintha kérnél valamit, hanem mintha felismernél egy már létező igazságot. A második technika a mentális revízió, és ez egyszerűen varázslatos. Ahelyett, hogy a nap frusztrációit cipelve feküdnél le, mentálisan átírod az eseményeket. Olyan ez, mintha te lennél életed filmjének rendezője. Például, nehéz vitád volt valakivel a munkahelyeden. Ahelyett, hogy újra átélnéd a vitát, képzeld el ugyanazt a jelenetet, de ezúttal úgy, hogy ti ketten harmóniában beszélgettek, megértitek egymást, és pozitív megállapodásra jutottatok. Érezd át a békés megoldás okozta elégedetséget. Amikor ezt teszed, nem csak az emlékeidet változtatod meg, átprogramozod az energiameződet, és következésképpen a jövőbeli tapasztalataidat is. Olyan ez, mintha minden este megtisztítanád a mentális kertedet. És most megosztom veled a legerősebb technikát, a nyugalmi állapotot, vagy ahogy Neville nevezte, a szombatot. Ez olyan egyszerű, hogy sokan alábecsülik az erejét. Szánj 10 percet a napodból, lehet reggel vagy lefekvés előtt. Keres egy csendes helyet, ahol nem zavarnak meg. Csukd be a szemed, és egyszerűen csak gondolatban ismételd el. Minden megoldódott. Ne próbáljon meg semmit sem elérni. Ne eltessen zemet. Csak pihenj abban a tudatban, hogy a spirituális síkon már minden tökéletes. Olyan, mintha a végtelen béke óceánjába merülnénk. A tenger hullámainak és a madarak lágy hangja. Érezd úgy, mintha minden vágyad már valóra vált volna. Mintha nem lenne semmi, amit le kellene győznöd, semmi, amiért harcolnod kellene. Minden már a tiéd. Már minden vagy, ami lenni akarsz. Ez a megnyilvánulás igazi kulcsa, a mentális pihenés. Amikor valóban megpihensz abban a bizonyosságban, hogy minden már megoldódott, az univerzum összeesküszik, hogy megvalósítsa a vágyaidat. Ne feledd, nem kell az univerzumot működésre bírnod, az már tökéletesen működik. Csak az elmédet kell összehangolnod azzal, amit szeretnél, és hagynod kell, hogy megtörténjen. Használd ezt a 3 technikát naponta. Tedd az esti vizualizációt lefekvési rituálédá. Gyakorold a mentális felülvizsgálatot, hogy megtisztítsd a napod energiáit. És mindenekelőtt tartsd meg a 10 szent perc mentális pihenést. Hamarosan rendkívüli változásokat fogsz észrevenni az életedben. A helyzetek maguktól megoldódnak, a lehetőségek a semmiből bukkannak fel, a vágyak olyan módon nyilvánulnak meg, ahogyan azt soha nem is gondoltad volna. Mert a nap végén te vagy a valóságot teremtője. És ha megtanulod tudatosan használni a képzeletedet, a mentális pihenés erejével kombinálva, nincs határa annak, amit meg tudsz nyilvánítani. Ha ez a videó megérintette a szívedet, ne felejts el lájkot hagyni és feliratkozni a csatornára. Oszd meg valakivel, akinek ma szüksége van erre az üzenetre. És mondd el a hozzászólásokban, a 3 technika közül melyiket kezded el ma gyakorolni. Gondoltál már arra, hogy néha el kell engednünk a gyeplőt, hogy az élet meglepjen minket? Pontosan erről fogunk ma beszélni. Arról, hogyan bízunk igazán a megnyilvánulás folyamatában. Képzelj el egy magat, amit elültetsz a kertben. Ugye nem ásod ki minden nap, hogy megnézd, növekszik-e? Pontosan így működik ez a megnyilvánulásainkkal is. Amikor elültetsz egy vágyat elméd kertjében, bíznod kell a növekedés természetes folyamatában. Hadd meséljek el egy valós történetet, amely segít ezt jobban megérteni. Aaronnak volt egy kis boltja, amely alig tudott megélni. Felfedezte Neville tanításait, és elkezdte gyakorolni őket. Minden este, lefekvés előtt egy virágzó üzletlánc tulajdonosának látta magát. Nem csak vizualizálta, érezte a virágzó üzlet izgalmát. Az első néhány hónapban látszólag semmi sem változott. De Joao szilárd maradt, magabiztos. Megértette, hogy ahogy a magnak is időre van szüksége ahhoz, hogy kicsírásszon, úgy az elképzeléseinek is időre van szüksége ahhoz, hogy megvalósuljanak. 6 hónappal később valami hihetetlen dolog történt. Egy befektető besétált az üzletébe, véletlenül, ahogy sokan mondanák. Ma Joao egy 12 üzletből álló üzletlánc tulajdonosa 3 államban. Mindezt azért, mert elvetette a magot, és bízott a folyamatban. Ismeri a nagy igazságot, amit kevesen vesznek észre. Az igazi átalakulás belülről kifelé történik.
Nem a körülményeknek kell először megváltozniuk, hanem az életről, önmagadról alkotott feltevéseidnek. Megosztok veled valami személyeset. Amikor Neville Barbadoson járt, nagyon szigorú vegetáriánus volt. De tudod, mi történt? Rájött, hogy az étkezéssel kapcsolatos merevsége csak egy újabb tükörképe mentális korlátainak. Azzal, hogy lazított ezeken a korlátozásokon, nem csak az étrendje bővült, hanem az egész élete gördülékenyebbé és bőségesebbé vált. Most azt szeretném, ha együtt gondolkodnátok velem, mit kell elengednetek ahhoz, hogy igazán bízhassatok az univerzumban. Milyen irányításhoz ragaszkodsz még mindig, ami valójában gátolja a megnyilvánulásaidat? Sőt, milyen lenne az életed, ha valóban úgy élnél, mintha minden vágyad már valóság lenne? Nem színlelésről beszélek, arról beszélek, hogy valóban vállalnád ezt a mentális és érzelmi állapotot. Mert látod, az univerzum nem arra reagál, amit akarsz, arra reagál, ami vagy. Amikor megváltoztatod az alapvető feltételezéseidet az életről, a bőségről, a szeretetről, a sikerről, a világnak nincs más választása, mint hogy átszervezze magát, hogy tükrözze ezt az új igazságot. Olyan ez, mint amikor felébredsz egy álomból, és rájössz, hogy mindig is voltak szárnyaid, de egész életedben csak gyalogoltál. Nem kell az univerzumot működésre bírni, az már tökéletesen működik. Csak bíznod kell és hagynod kell, hogy a varázslat megtörténjen. És ne feledd, nem kell sietni. Ahogyan a magnak is megvan a tökéletes ideje, hogy kicsírásszon, úgy a vágyaidnak is megvan az isteni időzítése. Az egyetlen feladatod, hogy fenntartsd annak a mentális állapotát, akinek már megvan, amit akar. Ma elértünk az utunk végére, de valójában ez csak az átalakulásod kezdete. Idézzük fel újra a 4 erőteljes pillért, amit ma tanultunk, hogy manifestálj mindent, amit csak akarsz. Először is megértettük, hogy a tudatod a valóságod valódi teremtője. Minden, amit a külső világban látsz, a belső világod tükörképe. Másodszor felfedeztük a képzeleted végtelen erejét, azt a szent helyet, ahol a vágyaid már léteznek, és csak arra várnak, hogy megnyilvánuljanak. Harmadszor gyakorlati és erőteljes technikákat tanultál, az éjszakai vizualizációt, a mentális felülvizsgálatot és a nyugalmi állapotot. És végül, de nem utolsó sorban megértetted a bizalom fontosságát, hogy hagyd, hogy az univerzum a kedvedért dolgozzon anélkül, hogy minden részletet irányítani próbálnál. Ne feledd, nem csak a történeted szerzője vagy, te vagy maga a könyv, a tinta és az összes lehetőség minden üres oldalon. Most egy utolsó vizualizáción keresztül szeretném végigvezetni. Csukd be a szemed. Lélegesszen mélyeket. Képzeld el magad pontosan 1 év múlva. Lásd magadat, amint a legnagyobb vágyadat éled meg. Ne csak lásd, érezd is. Érezd a felismerés érzelmeit. Érezd a szívedből áradó hálát. Érezd a békét, amikor tudod, hogy minden pontosan úgy alakult, ahogyan kellett volna. Ahogy Neville Goddard mondta, lazudj el isteniségedben. Az univerzum te magad vagy. Nincs szükséged harcolni, erőltetni vagy irányítani. Csak lent kell. Légy az, akinek már megvan minden, amit akarsz. És most rajtad a sor. Válassz egy kívánságot, ez lehet valami apróság is, amivel kezdheted. Ma este, mielőtt lefekszel, gyakorold a teljesült kívánság érzését. Érezd úgy, mintha már valóság lenne. Aludj ebben az állapotban. És figyeld, ahogy a varázslat elkezd megtörténni az életedben. Ha ez a videó megérintette a szívedet, ne felejts el egy lájkot hagyni és feliratkozni a csatornára. Aktiváld a csengőt, hogy ne maradj le a következő megnyilvánulásról szóló videóinkról. És oszd meg ezt a videót valakivel, akinek ma szüksége van erre az üzenetre. Találkozunk a következő videóban. Ne feledd, végtelenül hatalmasabb vagy, mint gondolnád. A varázslat benned van. Használd bölcsen!